Jó napot kívánok! Strejk Győr vagyok. Igazándiból azért ez egy olyan előadásnak készült, ami nem is elsősorban termékekről fog szólni, mint inkább egy általános kitekintésről, hogy ezt a munkai elsősegélynyújtó témát Magyarországon, illetve mondjuk a Nyugat-Európában hogyan kezelik ki szabályozás szintjén, milyen tendenciák, lehetőségek, tapasztalatok vannak. Magamról talán csak néhány szót, hogy én elsősorban közgazdász vagyok, másodszorban pedig képzett elsősegélynyújtó, aki hát ezt az elsősegélynyújtást üzemi körülmények között szeretnénk terjeszteni, illetve magas szintre emelni. Maga ez a cég, ez egy 2001-ben alakult vállalkozás, és én előtte is az iparban dolgoztam. És szemet ütött az a dolog, hogy ha arról beszélünk, hogy valaki megsérül egy munkahelyen, akkor az általában ezt a jól megszokott alumínium dobozt fogja jelenteni, amit hát jobb esetben lehet, hogy lesz is benne valami, de eléggé esetlegesen fogják ellátni azt a sérültet, aki oda kerül. És ezért arra gondoltunk, hogy van itt egy olyan piaci rés, ahol egyrészt eszközökben, másrészt mivel a képzettség is elég kérdéses, technológiákban adjunk olyan rendszereket laikus elsősegélynyújtóknak, amivel sokkal hatékonyabban, eredményesebben fog tudni akár egy sebet, akár egy újraélesztést elvégezni. És ezt mi úgy tesszük, hogy gyakorlatilag az országos lefedettséggel dolgozunk, vannak képviselőink, akik látogatják ezeket a vállalatokat, új partnereket keresnek föl, illetve nagyon fontos, hogy a helyi kockázati tényezőknek megfelelően létszámtól, tevékenységtől, telephelytől függően ajánlanak ki rendszereket, majd ezeket föntartják, ugye, ami nagyon-nagyon fontos, hogy nem egy egyszeri kapcsolatfelvételről van szó, hanem gyakorlatilag egy idő után már egy külső konzulensként látja a cégnek ezen feladatait és területeit. Illetve volt arról szó, hogy a képzés is nagyon fontos, és 2009. októberétől akkreditált felnőtt képzési intézményként is tevékenykedünk. Elsősegélynyújtással foglalkozunk, azt gondolom, hogy elég magas szinten, de emellett ugye az egészségnek része a lelki egészség is. Így munkapszichológusaink segítségével tartunk például, ami az önök területén is érdekes lehet, biztonságtudatosságra való gondolkodást elősegítő képzéseket, programokat. Gyakorlatilag ezeket a témákat fogjuk most majd átnézni, vagy átszaladunk rajta, hogy ezt jelen pillanatban hogyan szabályozzák néhány országban, Nyugat-Európában, hogyan néznek ki, mik ezek a modern technológiák, miért éri meg ezt valóban kiszervezni, és néhány gyakorlati ismeret, tapasztalat, vélemény a jelenlegi hazai elsősegélynyújtás képzésről. Tehát ugye gyakorlatilag azért ma már minden cég vagy vállalat eljut oda, hogy az alkalmazottainak a biztonsága előtérbe kell, hogy kerüljön. Ugye eljutottunk már erre a szintre. Ugyanakkor ez gyakorlatilag iparáktól függően meglehetősen nehéz feladat is lehet. És ez sokszor azért van így, mert hogy az emberi viselkedés számos esetben nem veszi figyelembe a tevékenységének a kockázatait, egyszerűen csak cselekszik, vagy adott esetben ugye megtörténik az, hogy nem figyelünk oda a munkavégzésünk során. És hát ugye ez azt jelenti, hogy bármilyen triviális, de még velünk is történhet munkahelyi baleset. Tehát gyakorlatilag bárkivel történhet munkahelyi baleset. Most ez, hogy hogyan kezelik ezt a területet, én 3 országot, 3 szabványt néztem meg Európában, kicsit alaposabban. Az egyik ez a németországbeli DIN szabvány lesz, a másik az Egyesült Királyság, a harmadik pedig a sógorok, az osztrákoknál, hogy hogyan néz ki ez a munkahelyi elsősegélynek a szabályozása. Na most így a kutakodásom során azt láttam, és azt is tapasztaltam, hogy ez a DIN szabvány, ugye, ami egyébként elég elterjedt ipari szabvány Európában, a legalaposabban ezt a területet veszi kézbe és górcső alá. Mi több, borzasztó erős ott a Németországban a szakszervezeteknek a véleményformáló és törvényre ható szerepe is. Tehát konkrétan szakszervezeti kötelező előírások vannak munkahelyi előírásokra, vagy elsősegély területen. Magáról a szabványról, most, hogy mélyebben, vagy a beltartalmáról mélyebben belemennénk, nagyon modern eszközöket tartalmaz. Tehát
az izolációs takaró, a lélegeztető maszk, a mobilis fix végtagrögzítők, a vérzéscsillapítók, a nyomókötések, ezek mind-mind kötelező elemei ennek a szabványnak. A képzés, itt is szigorú szabályozás van, a kereskedői szolgáltató cégeknél 5%-et, tehát a tényleges állománynak az 5%-át kell minimum kötelezően kiképezni. A gyártó feldolgozó tevékenységet végző vállalatoknál pedig ez a szám minimum 10%, és ezeket a képzéseket évente ismételni kell. És ahogy említettem, erre a szakszervezetnek is nagyon erős ráhatása van. A másik szabvány, amit megvizsgáltam, ez az osztrákoknak a saját szabványa, ami egy picit egyszerűbben közelíti meg ezt a történetet. Ő alapvetően két elsősegély felszerelést ismer, ami az egyes típus, ami egy maximum 5 fő vállalkoztató mikrovállalkozásokra értelmezhető, a másik pedig a 20 főig, az a kettes típusú felszerelés. A 20 fő fölötti munkahelyeken már kötelezővé teszi ez a szabvány is a munkaspecifikus, illetve kockázatspecifikus elsősegély felszereléseknek a használatát és üzemeltetését, illetve hallgatólagosan ő is ezt a DIN szabványt használja ezeken a területeken, illetve erre hivatkozik. Az Egyesült Királyságban is baleseti kockázati tényezők szerint határozzák meg az elsősegélynyújtóknak a képzését. Ők 3 kategóriát ismernek: a kis kockázatú cégek, vagy intézmények, ugye, amik lehetnek irodák, boltok, könyvtárak, a közepes kockázatú vállalatok, ami könnyűipar és összeszerelőüzemek, valamint a nehézipar, ugye, mint magas kockázat, vagy a vegyipar. És itt létszám szerint bontja le, tehát ami például a kis kockázatú cégnél az 50 főig elég egy képzett elsősegélynyújtó, ez a magas kockázatú vállalatnál már 5 főnként, tehát 5 fő alatt már kell vagy 5 főig már kell egy elsősegélynyújtót tartani, és utána ezek differenciálódnak 20, illetve 50 főnként plusz egy elsősegélynyújtót kell kiképezni, és ugyanak a tudását szinten tartani, valamint a felszerelések is szintén létszám, illetve tevékenység szerint vannak előírva, mind a beltartalma, mind a külalakja. Tehát összességében megállapítható ezeknél a területeknél egy átfogóan, hogy rendkívül naprakészek, nagyon erős ennek a kontrollja, de egyébként a társadalmi megítélése is más szinten van. Tehát egyszerűen ezek automatizmusok is magától értetődő területek, és nem feltétlenül az a szükséges rossz kategóriája, hanem valahol mindenki eljut odáig, hogy ez már beleépült a munkahelyi kultúrába, és ezt nem nagyon kell magyarázni. Illetve, hogy folyamatos a fejlesztése, a naprakész hozatala, mint ahogy láttuk is, hogy a szabványok folyamatosan fejlődnek a technológiai újdonságokat lekövetve. Ehhez képest ma Magyarországon egy kicsit más a helyzet jelen pillanatban. Átfogóan ezt a területet utoljára 1972-ben szabályozták, amikor is egy MS 13553-as szabvány írta elő a kötelező beltartalmakat ezekre a felszerelésekre. Egyébként vérve ezt az 1972-es egészségügyi minisztériumi rendelet, ez egy viszonylag abban az időben egy korrektnek mondható átfogó szabályozás volt, csak hát azóta már az eltelt néhány év, és nem követte ez a napi eseményeket. Volt néhány módosítása, de ez is inkább megítélésem szerint szűkítette ennek a szakmai területét, mint hogy fejlesztette volna. Illetve most jelen pillanatban nyilván önök is tudják, egy olyan ex-lex állapot van, hogy ezt a szabványt is hatályon kívül helyezték. Tehát azt tudjuk, hogy kell elsősegély felszerelést tartani, de hogy mi legyen, vagy hogy legyen, vagy mi legyen benne, az már kevésbé szabályozott. Ettől függetlenül továbbra is az MS 13553-as szabványt tekintik a szakemberek is irányadónak. Ugye ez így néz ki, vagy így nézett ki ez a doboz, ami alapvetően létszám szerint differenciált, és ugyanazt a beltartalmat írta elő a női fodrászüzletben, mint a hegesztő műhelyben, vagy a paksi atomerőműben némi túlzással. Tehát más jellegű kockázatok, illetve balesetek fordulhatnak elő azért ezeken a területeken. Azért, hogy valami próbáljak meg azért természetesen jót is mondani,
ugye készült egy tervezet, amivel szintén azt gondolom, hogy sokan találkoztak erre a területre, ami már próbálta lekövetni ezeket a tendenciákat, illetve próbálta naprakészé tenni. Itt, amit látnak, ezek idézetek vagy részletek kiemeltek ebből a tervezetből, ami arról szól, hogy szembesülve avval, hogy nagyon sok munkabalesetnél nem megfelelő, vagy egyáltalán nem történt elsősegélynyújtás, vagy az adott esetben nem is, jobb lett volna, nem is nyúlnak az a sérülthöz, mert nem voltak megfelelően fölkészített elsősegélynyújtók. Ez a tervezet már szeretné szabályozni az elsősegélynyújtóknak a képzését is. Erről egyébként majd még később lesz szó, hogy most ez hogyan néz ki nálunk Magyarországon. De maga ez a tervezet azt mondja, hogy 50 főnként kellene elsősegélynyújtókat tartani minden cégnél, illetve baleseti kockázatok szerint plusz egy főkkel kiegészítve, és műszakonként így van ezeket a létszámokat. Na most ugye, hogy szeretné megszabályozni azt is, hogy ki oktasson. Mondom, erről majd lesz szó, hogy ma Magyarországon ez a terület is elég érdekesen néz ki. Ő egy akkreditált felnőttképzési intézményt és akkreditált programokat ír elő, szigorú megkötésekkel tehát a tartalmát, az oktatásnak a tematikáját tekintve az elméleti és a gyakorlati területen. A tárgyi feltételeiben ő már szeretné előírni azt, hogy maximum 3 perc legyen az, amíg az elsősegélynyújtó ugye eléri azt az elsősegélyfelszerelést és el tudja kezdeni a betegnek vagy a sérültnek az ellátását. Valamint azt, hogy ismétlő képzéseket, amit 2 évben határozna meg, tenne kötelezővé. Hát ez valamelyik minisztériumnak az asztalán csücsül ez a tervezet. Ugye egyébként 20 órás képzésről lenne itt szó, és ugye ez sem napra kész, mert a szakképzési hozzájárulás már eltörölték, tehát magában ebben a tervezetben ez meg benne volt, de ez ma már nem értelmezhető, még hogyha esetleg mostanában elő is kerülne, vagy létjogosultság is lenne ténylegesen ennek a tervezetnek. A következő, amiről beszélnék, ez az 5-es, mint az 5-esnek az alkalmazása az elsősegélynyújtásnak a területén. Ugye ez egy ilyen irányítási, tervezési, szervezési rendszer gyártó vállalatoknál egy olyan keretfeltételt biztosít, ami hatékonnyá teheti a különféle munkafolyamatokat, és ezt nagyon jól lehet alkalmazni, értelmezni a vállalatoknál az elsősegélynyújtás területén is. De ettől függetlenül a piaci folyamatok azért jönnek és kényszerítenek bizonyos fajta fejlődést, tehát azért vannak már jó eszközök az elsősegélynyújtásban, amiket iparban is, meg ugye a munka számos területén használnak, attól függetlenül, hogy ezek nem kötelezőek. A józan ész, a racionalitás teszi ezeket szükségessé. Ugye a baleseti sérüléseknek a mérséklésére, az utána való táppénz és különféle jogi procedúráknak a kivédésére. Tehát vannak már nagyon jó eszközök, például ennél a felszerelésnél is már látszik, hogy a takarítás, az egységesítés, a fenntartás az jól megoldott, hiszen vannak szolgáltatók, akik már ezt is elvégzik, ezt a munkát. Viszont eléggé homogénnek néz ki ez a doboznak a belső beltartalma, tehát a szétválogatás és az azonosítás még továbbra is kérdéses. Na most a mi rendszerünk az így néz ki, hogy gyakorlatilag színkódok szerint definiáltak a különféle felhasználási területek. Ezeket mi leoktatjuk és képezzük az elsősegélynyújtókat a munkahelyen, illetve van illetve nagyon sok helyen a munkavédelmi éves képzéseknek ez egy részét is képezi. Annál is inkább, mivel ez, hogy munkahelyi elsősegélynyújtás, ez is egy ilyen kis mikroterületté válik. Már annyiféle új termék van, irányzat van, melyik defibrillátort használjam, milyen ládá, és mi legyen benne, milyen égési kötszer, hogy ez, én merem már azt mondani, így 11-2 év tapasztalatában, hogy ez lassan egy külön szakterületté válik úgy általában ugye a üzemi munkavédelem területén. Úgyhogy én nagyjából ennyit szerettem volna ebben kapcsolatban elmondani, így gondolatébresztésnek.